Szeretettel köszöntök mindenkit, Balatonyi Judit vagyok, a Pécsi Néprajzkulturális Antropológia Tanszékről. Előadásomban két gyimesi ünnep formálódásáról lesz szó. 2011-től volt szerencsém megfigyelni két olyan különböző vallásos felekezethez tartozó ünnep formálódását és alakulását, és az ehhez kapcsolódó ünnepi tér kialakulását, amelyek részint egymással versenyeznek, mind a ketten ugyanazon vallásos ünnep, a pünkösd kisajátítását, ortodox és katolikus levédését célozták, ha úgy tetszik, ugyanakkor a színfalak mögött közös ünneplések, interetnikus együttműködések is történtek. 2008-tól a gyimesi magyarok hozták létre nagyobb szabású gyimesi pünkösdvasárnapi ünnepségüket, majd erre válaszul 2011-től a gyimesbükki románok is egy nagyobb szabású pünkösdi ünnepséggel, egy Ruszáli fesztivállal válaszoltak a 2008-as magyar eseményekre. A jelenség vallásantropológiai értelemben szempontok szerint különösen izgalmas. Ugyanis az eddigi kutatások során számos példát tudunk arra, hogy különböző kegyhelyekhez, ünnepi terekhez és ünnepekhez vallásos különbözőségek és interetnikus feszültségek tartoznak, ha úgy tetszik, és valamiféle versengés, rivalizálás figyelhető meg az ünnepek során. És arra is számos példát lehet találni, hogy ezekben az ünnepi terekben az egyes különböző vallásos csoportok együtt ünnepelnek, és ideiglenesen felfüggesztik a közöttük lévő konfliktusokat. Gyimesbükkben ezek a jelenségek párhuzamosan fordulnak elő. Azt is fontos tudnunk, hogy míg a versengések, az etnikus és vallásos különbségkonstrukciók ritusai nagyon látványosak, ezek a vezető narratívák, addig az együttműködések és a konfliktusoknak az ideiglenesebb felfüggesztése sokkal közelebbről látható csupán. Azt is fontos tudni, hogy itt nem csak arról van szó, hogy párhuzamosan versengések és együttműködések zajlanak, hanem arról is, hogy gyakorlatilag egy ugyanazon ünnep és egy ugyanazon tér levédése véget két egymástól független ünnepség szerveződött. Ugyanaz a tér és ugyanaz az idő, az igazából csak szimbolikus Gyimesbükk esetében, ugyanaz az idő, ugyanaz a rituális idő, itt pünkösd rituális idejét jelenti, ami igazából a két vallásos felekezet kapcsán, az ortodoxok és a katolikusok kapcsán ez nagyon ritkán esik csak egybe. Így volt ez viszont 2011-ben, amikor elsőként debütált az ortodox pünkösdi ünnepség, így volt ez 2014-ben és 2017-ben is, legközelebb 2034-ben lesz így. Ugyanúgy a tér, amikor azt mondtam, hogy az ünnepi tér közös, ez is inkább metaforikusan, szimbolikusan értendő, ugyanis maga a két ünnepség, az ünnepi tér egymástól több kilométeres távolságban esik, ugyanakkor a gyimesi interpretációk, értelmezések, az ünnepek üzenetei alapvetően amellett érvelnek, hogy mind a két ünnep a határon zajlik, az 1000 éves határon zajlik, mind a két ünnep ebbe a határba, és alapvetően Gyimesbükkbe írja le magát, azt próbálja valamelyest szimbolikusan levédeni. Azok a kutatási eredmények, amiről most beszélek, alapvetően 2011 és 2016 közötti kulturális antropológiai vizsgálataimnak az eredményeit képezik. A kutatás során összesen 6 hónapot töltöttem terepen, ugyanakkor most építek egy az ünnepekkel kapcsolatos kutatásomat megelőző és avval párhuzamosan is haladó, sokkal korábban elkezdett, 2005-ben elkezdett hosszú távú antropológiai terepmunka tapasztalataira is, amikor is én házasságkötéssel foglalkoztam, de igazából az ünnepi ritusokon keresztül a helyi társadalmat próbáltam vizsgálni, a helyi együttélést, szomszédságot, házasságokat, szerelmet. Előadásomban explicite arra keresem a kérdést, hogy mi az oka annak, hogy pünkösd rituális ideje alatt ezek a különböző együttműködések, illetve ezek a versengések történnek. Mivel tapasztalataim és megfigyeléseim szerint
ezek a különböző versengések és együttműködések, a helyi társadalom két egymással egyébként több szinten összefonódó színterén érhetők tetten a mindennapi ünnepi forgatagban résztvevő gyimesiek, illetőleg az ünnepeket kézben tartó, szervező, helyi magyar és román tudáselit stratégiáiról beszélhetünk, mind a mindennapi emberek alapvetően az együttműködés, az együttünneplés rituális mozzanataira mutatnak példát, addig a különbségkonstrukció és a saját identitást erősítő stratégiák alapvetően a helyi elit kezébe tartozó narratívák és ritusok szintén szervesülnek. Éppen ezért előadásomban, bár a pünkösdről beszélek, ugyanakkor a helyi társadalmat is egy picikét értelmezni szeretném, tehát kíváncsi vagyok arra, és arról is fogok beszélni, hogy mi az oka annak, hogy a társadalom két szintjén ilyen ellentmondásos stratégiák figyelhetők meg. Elsőként az etnikus rivalizációról, versengésről, másságkonstrukcióról és a saját identitás erősítéséről lesz szó. Elsőként a magyar, majd a román ortodox ünnepekről szeretnék beszélni. Ehhez tudni kell azt, hogy azok a versengések és nagyon erős vallásos és etnikus identitás konstrukciós ritusok, amelyek jellemzik ezeket az ünnepeket, nagyon jól beleilleszthetők azokba a helyi román és magyar közösségekre egyaránt jellemző rivalizációs helyzetekre, ami több történeti és kultúrtörténeti folyamattal áll összefüggésben. Egyrészt tudni kell azt, hogy Gyimesbük, amiről szó van az előadásban, ahol az ünnepek zajlanak, már az első betelepülési hullámoktól kezdve, a 18. századtól kezdve egy román kisebbséggel, magyar többséggel, görög-katolikus kisebbséggel és román-katolikus többséggel rendelkezett. Tehát a mostani emberek, ünneplők, gyimesi elődei, ha úgy tetszik, többségében katolikus magyarok, kisebbségben pedig görög-katolikus románok voltak. Már 1782-ben létrehozták a római katolikusok az első kápolnájukat, ez volt a Contumáci kápolna, ami a határon volt, és nem messze ettől, kicsivel később, 1786-ban már a görög katolikusoknak is temploma volt, egy picike fakápolna lehetett, majd 1800-ban jött létre az első kőtemplomok, az első görög-katolikus kőtemplomok. Fontos tudni azt is, hogy az ortodoxiának nincsenek történeti gyökerei Gyimesbükben, 23-ban jön létre az első ortodox plébánia. Majd, amikor 48-ban a görög-katolikus egyházat átveszi a helyi ortodox egyház, történik egy kataklizma, történik egy nagyon fontos társadalmi változás és vallásos változás a helyi közösségben. A korábban görög-katolikusoknak, románoknak és magyaroknak választaniuk kell gyakorlatilag a magyar vagy éppen román identitásuk között. Akik a gyimesi társadalmi változásokkal, vallási változásokkal foglalkoznak, rendszerint kihangsúlyozzák, hogy 48 után tapasztalhatók azok az etnikus versengések és a helyi egyébként közös gyökerű kultúrának a különböző kisajátítási törekvései, amik azért nagyjából napjainkig nyomon követhetők, és azt feltételezem, illetve úgy gondolom, hogy a gyimesbükki magyar és román ünnepek is alapvetően részei ennek a helyi kultúra és identitás levédését, felmutatását célzó különböző törekvéseknek. Nézzük elsőként a gyimesbükki magyar ünnepeket. Mint azt mondtam, 2008-tól indulnak ezek a sokkal nagyobb pünkösdi látványosságok a gyimesi magyar közösségekben. Maguk az ünnepszervezők, a helyi értelmiségiek és nem helyi különböző magyarországi érdekcsoportok, turisták közül kerültek ki, és alapvetően azon túl, hogy ezzel az előbb említett etnikus versengéssel is összefügg az ünnep létrejötte, alapvetően több szálon összefonódik a Gyimesbe irányuló turizmussal is. Fontos megemlíteni azt, hogy az ünnepszervezők arra törekedtek, amikor elkezdték létrehozni a saját ünnepi eseményeiket,
hogy a magyar és a katolikus múltnak a fontosabb emlékhelyeit gyakorlatilag emlékezett helyekké alakítsák át. Így került fel a palattára gyakorlatilag az 1000 éves határ, a kontumáci kápolna, amiről, amint azt említettem, az első katolikus plébánia volt Gyimesbükkben. Felkerült a térképre még egy vasúti őrház is. Az volt a terv, az volt a cél, hogy ezeket a helyeket emlékhelyek kialakítják, felújítják, és ehhez adódott hozzá aztán a későbbiekben az az ötlet, hogy ezek a felújított emlékhelyek, identitás konstruálásra alkalmas helyek gyakorlatilag egy erre az átadásra rászervezhető ünnepség során gyakorlatilag nyilvánossá tehetők, és mivel Gyimes közelében található Csíkszereda, Csíksomlyó és a csíksomlyói búcsúval fémjelzett pünkösdszombati, vallásos politikai, hatalmas, nagyon népszerű és komoly történeti múlttal a háta mögött rendelkező pünkösdi esemény. Ezért a szervezők azt szerették volna elérni, hogy a gyimesbükki ünnepük gyakorlatilag belecsatornázódjék ebbe a jól működő ünnepi folyamatban, és így is lett. Az augusztus 15-i kontumáci templom búcsú mellett egy sokkal nagyobb, látványosabb pünkösdvasárnapi ünnepséget hoztak létre. Az ünnep, az újonnan létrehozott ünnephez nagyon-nagyon hamar különböző, folyamatosan egyre jobban kidolgozott ritusforgatókönyvet rendeltek. Az egyes ritusok a legfontosabb gyimesbükki ünnepi helyszíneken zajlottak. Az első aktusa ennek a ritusforgatókönyvnek az egyik leglátványosabb része, ahova nem csak maguk a gyimesiek érkeznek, hanem Erdély különböző részéből, Moldvából és Magyarországról is nagyon sokan megérkeznek a reggeli órákban a gyimesbükki vasútállomásra, ahol a gyimesiek viseletbe öltözve, pálinkával, étellel, zeneszóval várják egy zarándokvonat érkezését, akinek az utasai Magyarországról indulnak. A fő cél alapvetően a csíksomlyói búcsúba való zarándoklat, ezt egészítik ki alkalmasint a Gyimesbükkbe tett pünkösdvasárnapi látogatással. A szervezők eredeti elképzeléseik szerint ezzel a gesztussal, hogy virággal, zeneszóval, ételrel fogadják a magyarországi zarándokokat, egy picikét az 1940-es szeptember 11-i Magyar Honvédségnek a bevonulását próbálják visszaadni, vagy elérni azt, hogy a résztvevők újra átérezzék azt, hogy milyen dolog lehet az, amikor a magyarok, a magyar identitás újra megerősödik, és gyakorlatilag Gyimes kvázi egy magyar helyként értelmezhető. A második helyszín az a kontumáci kápolna, illetőleg a kontumáci kápolna előtt felállított színpad, ahol köszöntőbeszédek hangzanak el, és itt kap helyet egy szentmise is. A harmadik helyszín gyakorlatilag az 1000 éves határ területe, ahol az őrháznál újabb köszöntőbeszédek hangzanak el. Ez az alapforgatókönyv évről évre kiegészül egyéb kulturális programokkal. A 2008-as debütáláskor az őrház került felújításra, 2009-ben a kontumáci kápolna, majd 2010-ben a kontumáci kápolna előtti romokból egy hősi emlékművet hoztak létre, ahol az első és a második világháborúban elesett honvédeknek állítanak emléket. Abban, hogy létrejött ez a hősi emlékmű, egy nagyon érdekes válaszreakció volt arra, hogy ebben a térségben, Gyimesbükkben korábban csak a román hősi halottaknak volt emlékműve. A határ, az 1000 éves határ román túloldalán, Regáti oldalán volt Rebreanu emlékműve, illetve a gyimesbükki most ortodox kolában, görögkatolikus kőtemplomban is található egy hősi emlékmű.
Aztán 2011-ben egy hidat adtak át, nem messze a vasúti őrháztól, de hogyha csak szemléznénk az elmúlt éveknek a kulturális problémái közül, meg lehet említeni azt, hogy 2012-ben egy kálváriát adtak át. Az ünnepszervezők intenciója szerint ez a kálvária egyben a krisztusi passió történetet meséli el, másrészt ezzel együtt Gyimes magyarságának, a gyimesi magyar katolikusoknak a történetét is elmondja, és érdekes, hogy az 1948-as kataklizma, a görög katolikus egyház ortodox kézbe való átkerülésének a történeti pillanata szintén egy stációként kerül említésre, de egyébként átadtak már egy olyan installációt is, aminek a Hitkapui és a Megmaradásunk oszlopai nevet kapta. A Madéfalvi veszedelem évfordulójáról is megemlékezett már az ünnepség. Második Rákóczi Ferenc halálának 280. évfordulóját is megünnepelték gyakorlatilag a pünkösdön keresztül. 2020-ban a koronavírus járvány időszaka alatt más felekezetekhez hasonlóan az ünnepség idején csak egy kicsi szentmisét lehetett hallgatni a Kontumáci templomban, és ezt a szentmisét élőben közvetítették a Facebookon. Fontos kiemelni azt is, hogy a felsorolt ritus forgatókönyv, a hősi halottaknak a tisztelete, az erős utalások, a helyi lokális történelem és a magyar nemzeti történelemre, illetőleg az a nagyon erős szándék, hogy a helyi kultúra a viseletbe öltözött helyiekkel, táncokkal, népzenével gyakorlatilag reprezentálódjék. Maga a rendezvény nem pusztán a pünkösdről szól, nem pusztán a katolikus pünkösdről szól, hanem nagyon erősen ezt a magyar és katolikus identitást kívánja erősíteni, felmutatni, és azon túl, hogy egy ilyen erős identitás erősítő funkcióval rendelkezik, alapvetően teret enged a tömegszórakoztatásnak is, és különbözőféle gazdasági beruházásoknak is. Most a következőkben áttérek a román ortodox ünnepeknek a kialakulás történetének a témájára. Fontos elmondani azt, hogy már 2008-ban a magyar ünnepek debütálásának az évében a helyi és a regionális román nyelvű sajtóban rendre hírek jelentek meg avval kapcsolatban, hogy a határon, Románföldön a magyarok hatalmas ünnepség keretében ünnepelik pünkösd ünnepét, de ünneplik a magyarságukat, és a határon túlról, Magyarországról rengeteg zarándok érkezik a környékre, gyakorlatilag mindenhol csak piros-fehér-zöld zászlót lehet látni, illetőleg többek kihangsúlyozzák azt is, hogy az ünnepben nagyon sok commerce elem kerül, például gyimesi viseletbe öltözött gyerekek árulnak ásványvizet, tehát alapvetően egy ilyen nacionalista irredenta vonásait emelték ki az eseménynek, és már az első évben a helyi ortodox egyház ellendemonstrációval próbált készülni. Alapvetően az 1000 éves határ túloldalán lévő Rebreanu emlékműhöz terveztek egy ellendemonstrációt, de sem a Bákó megyei prefektus, se a gyimesbükki polgármester nem engedélyezte. Egyébként 2008-tól szinte minden évben, amikor a magyar pünkösdöt egy nagyszabású rendezvény esetén vagy kapcsán ünnepelték a gyimesbükki magyarok, a helyi románok valamiféle ellendemonstrációt kezdeményeztek, de igazából nem történik ennek valódi performansza, magányos rítusokat lehet látni, de nem helyiek, hanem különböző más településről érkező újságírók vagy átutazók tűzik ki például ilyenkor Gyimesbükkön átutazva a saját nemzeti zászlót. A kép, amit láthatunk, az egy román nyelvű folyóirat, online folyóiratnak az egyik képe. A cikk szerint, illetve a helyi hírek szerint egy fiatalember jelent meg a magyar ünnepség során egy lobogóval a hátán. A helyiek meggyőzték arról, hogy tegye le egy magánház udvarán ezt a nemzeti lobogót.
2012-ben megtörténik egy újabb hősi emlékmű avatás a Rebrenaus szobor mellett. A szervezők intenciója, hát egyértelműen meghatározhatták a 2010-es magyar események, amikor hősi emlékmű avatására került sor. 2011-ben, amikor elsőként egybeesik az ortodox és a katolikus pünkösd, akkor a helyi ortodox egyház egy nagyszabású rendezvényre készül, pünkösdi eseményre készül, erre megkapják a mindenféle engedélyeket. Az eseményt megelőző hírek, online tájékoztatók, rádiós interjúk és a későbbi híratásokban is kiemelik ennek a válaszünnepnek, ennek a válaszpünkösdi ünnepnek a fontosabb hozadékait, hogy végre román nemzeti zászló is lobog a rendezvényen. Ahogy láthattuk a magyar ünnep eseménye kapcsán, hogy míg a magyarok is gyakorlatilag olyan helyi emlékezetthelyeket kezdtek el kialakítani, építve a korábbi fontosnak tartott egyházi emlékhelyekre, az első kápolnára, hasonlóan gondolkoztak az ortodox románok is. Alapvetően úgy próbálták kialakítani az ünnepi helyszínt, hogy becsatornázták ezek közé a számukra fontosnak tartott ortodox görög-katolikus emlékhelyeket. Az egyik helyszín, ahol egyébként az első évben zajlottak az ünnepségek, az 1800-ban létesített görög-katolikus kőtemplom lett, majd a második évtől egy újabb ünnepi helyszín is megjelent a palettán. Ez az első görög-katolikus 1800, igen, tehát az első görög-katolikus kápolnának az emlékhelye lett, ami a kőtemplomhoz közeli domboldalon, a Pódison húzódik. Mivel a kápolna már nincs meg, ezért a helyét egy bádog tetővel takart kereszttel jelölték. Nagyon fontos hangsúlyozni azt is, hogy az ünnepi rítus kialakítása során nagyon-nagyon érdekes célok és intenciók kereszteződtek az ünnep szervezés során. Alapvetően a pünkösdi ortodox ünnepnek próbáltak egy megemlékező, a hősökre való emlékezet ritusait kialakítani. A Pódis, ami egy fontos ünnepi helyszín lett, és a második évtől kezdve, miután egy szent liturgiát meg lehetett hallgatni az ortodox templomnak a templomkertjében, akkor egy körmenettel és egy zarándoklattal egybekötve felvonultak a Pódisra, ahol újabb ünnepi beszédek, megemlékezések hangzottak el. Egy pillanatra kimerevíttem ezt az eseményt, és szeretném elmondani azt, hogy az ünnepi beszédek során hogyan reprezentálódik az ősi ortodox román múlt, és hogyan kívánják ezt beleépíteni az ünnepnek az emlékezetébe. Egyrészt magára, az ortodox vallásnak a folytonosságára, a román, gyimesbükki románok folytonosságára, helyi folytonosságára, elsőbbségére kívánnak reflektálni az ünnepi rítusaikban. Az egyik beszéd például azt hangsúlyozza, a tájnak, nem csak magának a vallásos emlékhelynek rendelnek gyakorlatilag az emlékezet formálásában fontos szerepet. Arra hívja fel a figyelmet a szónok, hogyha mindenki körülnéz, akkor látja a környező gyönyörű gyimesi hegyeket, látja azokat a védett barlangszerű üregeket, ahol korábban a honvédő hősök elbújhattak, tehát gyakorlatilag a táj emlékezetét hívja be a rítusok során. Egyébként nem csak a Pódis, hanem az ortodox kőtemplomnak a templomkertjében is helyet adnak a hősök emlékezetének. Egyébként a már említett 2012-es másik hősi emlékmű nem kerül bele, mint fontos ünnepi helyszín a pünkösdi román ünnepeknek a soraiba, elsősorban a távolság miatt. Több mint 8 kilométer távolságra található az emlékmű a pünkösdi
ünnepségeknek a magjától. Fontos hangsúlyozni azt is, hogy az ünnepeknek az emlékezet formáló aktusai mellett az egyes ritusokat úgy próbálták kidolgozni, illetőleg értelmezni, megfogalmazni ennek a különböző hegemonikus értelmezéseit, hogy azokat nem csak a pünkösd idejét nem csak az apostoli időkhöz kötik, hanem azt, hogy a gyimesbükkiek virágot használnak, hogy a halottak emlékezete fontos, a hősi emlékezet fontos, ezt alapvetően korábbi bizánci és még azokat megelőző trák-dák időkhöz kötik, és nagyon erőssé kezd válni például az a diskurzus, hogy a román pünkösdi ünnepek kapcsán az ókori rozália ünnepség felé mutató párhuzamokat feltételeznek. Itt egy pillanatra megállok, szeretném hangsúlyozni, hogy a román Ruszelli és a rozália közötti kapcsolat az alapvetően megjelenik a folkloristák szövegeiben is. A 80-as években több kutatást lehetett arról olvasni, hogy valóban lehetnek kapcsolatok, a virágszimbolika, a halottakkal való erős párhuzamok kapcsán. Aztán újabban elég sok írás inkább azt hangsúlyozza ki, hogy mind az elnevezés, a Ruszelli és maguk a ritusok is feltehetőek szláv közvetítéssel kerültek a román ritusok soraiba. Tehát maga ez az ünnepség, ennek az értelmezései, az ünnepértelmezései, a hegemonikus értelmezései szintjén megjelenő római, ókori párhuzam, egy kitalált hagyomány annak par excellence értelmében, aminek elsődleges oka és funkciója az, hogy egy olyan ünnepi rítussorozatot hozzanak létre, amely ősibb az elképzelések szerint, mint a gyimesbükki magyar pünkösd. Abban a pillanatban, hogyha az előbb elmondott az ünnepekkel kapcsolatos értelmiségi diskurzusok, ünnepértelmezések és ritusok felől lenézünk a helyi társadalom mikroszintjeire, és próbáljuk megérteni, vagy meglátni azt, hogy ezek a saját identitást, vallásos identitást erősítő és különbségkonstrukciós ritusok hogyan is szervesülnek az ünnepelőknek a saját ünnepi élményeiben, akkor több érdekes dolgot vehetünk észre. Az egyik az, hogy a saját identitást erősítő, finomabb mozzanatai a rítusoknak nagyon fontosak mind a magyarok, mind a román ünneplők számára, szomjazzák is ezeket az identitás erősítő pillanatokat. Ugyanakkor látnunk kell azt is, hogy ezek mellett az erős identitáskonstrukciós és versengő törekvések mellett a gyimesbükki magyarok és románok részint egymás mellett ünnepelnek, együtt ünnepelnek, fellelhetők egymás ünnepein, kilátogatnak egymás rendezvényeire, és nem feltétlenül a saját identitás erősítés, hanem nagyon sokszor a gyimesiség, a lokalitás és a csángóság az, ami egy összekötő elemeként jelenik meg ezekben az esetekben. Ennek elsősorban az oka, hogy a már említett hosszú távú együttélés miatt a vegyes román és magyar felmenők kapcsán is. Gyimesbükkben nagyon sok olyan családdal lehet találkozni, nagyon sok olyan családdal, akik mondjuk vegyes házasságban élnek, vagy az identifikációjuk során nem feltétlenül magyar csángóként határozzák meg magukat, hanem lehet találkozni román csángókkal, ortodox magyarokkal és katolikus románokkal is. Ez a fajta fluidabb, illetőleg bizonyos szituációkban másként működő identifikáció is okozza ezeket a különböző együttműködéseket. A másik dolog viszont alapvetően avval függ össze, hogy a nagyszabású 2008-2011-től datálható pünkösdi ünnepek előtt alapvetően máshogyan zajlottak ezek a helyi ünnepek. Mind a magyarok és részint a románok is részt vettek például a csíksomlyói búcsúban, és azokban a családokban, ahol mondjuk vegyes házasság volt,
vagy párhuzamosan ünnepeltek, vagy megünnepelték külön az ortodox és katolikus pünkösdöt is. Az egyik 50 éves beszélgetőtársam például azt mondta, hogy amikor külön van a pünkösd és az ortodox és a magyar pünkösd, akkor ezeket ők külön átélik, hiszen mindegyik keresztény ünnep, és alapvetően ez nekik jó, hogy kétszer is lehet ünnepelni. Látnunk kell azt is, hogy a gyimesbükki magyar és román ünnepeknek máshogy alakul a története. Ugye a gyimesbükki románok, akik 2011-ben válaszul a gyimesbükki magyar pünkösdi eseményekre létrehozzák ezt a nagyszabású rendezvényüket, ahol nem csak helyiek vesznek részt, hanem Románia más településeiről, Bákó megyéből, Moldvából is érkeznek mind vallásos egyházi képviselők és különböző érdeklődők is. Ez a kezdeti lelkesedés az évek előre haladtával egyre inkább lecsendesül. Említettem, hogy 2014-ben és 2017-ben is egybeesett az ortodox és a katolikus pünkösd. Ekkor már a helyi egyház nem készült ilyen nagyszabású, a lokalitáson túlmutató eseménnyel. Maga a pünkösd gyakorlatilag visszakerült a helyi ünnepek sorába. Igazából azt lehet mondani csak, hogy a korábbi pünkösdnek a jelentése és a liturgikus gyakorlata vett fel újabb elemeket a korábbihoz képest, a körmenetet, a pódisra tett zarándoklatot és a hősöknek az emlékezetét. Más a helyzet a magyar ünnepekkel. Itt elsősorban azt kell látni, hogy a gyimesbükki magyar pünkösdvasárnapi ünnep alapvetően nem csak a helyiek ünnepe, nem csak a gyimesbükkiek ünnepe, hanem évről évre 10 000 zarándok, többségében magyarországi zarándok érkezik a helyszínre. Viszont ha a gyimesbükkiek, illetőleg tágabban értelmezve Gyimes másik két települése felé is eltekintünk, és megnézzük azt, hogy mennyire vesznek rajta részt Gyimes felsőlokiak vagy középlokiak, akkor azt látjuk, hogy ez elsősorban a helyi gyimesbükki közösséget vonzza. Nagyon sok emberrel beszélgettem avval kapcsolatban, hogy miért mennek el az ünnepségre, miért maradnak távol, mit gondolnak róla, mit tartanak benne szépnek, mit találnak benne jónak. Az első években például a vonatvárásnak az aktusát különösen szépnek tartották. Aztán évről évre visszatérve a búcsúba egyre több olyan hangot lehetett hallani, hogy a pünkösd az nem a pünkösdről szól, nem feltétlenül a vallásról szól, nem feltétlenül a helyi magyarokról szól, hanem elsősorban a fontos emberek kívánják az ünnephez kötni, vagy bizonyos embereknek üzlet ez a gyimesbükki ünnepség. Illetőleg, ami még egy nagyon-nagyon fontos része a helyi ünneplőknek, a gyakorlatainak és az ünnepértelmezéseinek, az az, hogy fölismerték az ünnepekben, mind a magyar és főleg a román ünnepekben azt, hogy itt valamilyen versengés van, hogy itt valamilyen különbségkonstrukció van, mert hogy azt látták, hogy az ünnepnek a nyilvános üzeneteiben közzétett erős különbség, az nem az ő társadalmi valóságuk. Mert hogy azon a szinten ezek a különbségek, vagy ezek a konfliktusok máshogyan, például nem feltétlenül etnikus vagy vallásos alapon szerveződnek, hanem például a szomszédsági konfliktusok azok, amik kirajzolják mondjuk a közöttük lévő ellentmondásokat. Hoztam egy idézetet, ami elsőként arra reflektál a gyimesbükki magyarok részéről, hogy miről is szól például a 2011-es nagyszabású ortodox ünnepség. A pünkösdöt is ünnepelték, de azért, hogy a határnál ne csak a magyarok ünnepeljenek. Hoztam egy másik példát is, ahol ezt a helyi szinten máshogyan megélt interetnikus együttélést próbálják ellenpontozni azzal, ami szerintük az ünnepek nyilvános diskurzusaiban történik. Van egy ilyen, mondjuk, hogy ott a közösségben nincs miért, ha a szomszéd az román, tiszteletben tartják. Nem az itteniek, a helybeliek csinálják a bajt, hanem aki jön, aki Bukarestből vagy Jászból idejön, jó, hogy itt a szegény ember megvan, jól meg vagyunk, barátok, komák,
lakodalomba híják, mulatnak, így jól megvan az egyszerű ember. Egyik a más tiszteletben tartsa. Azt láthattuk tehát, hogy ugyanazon ünnepi esemény, pünkösdi esemény, látható reprezentációja és ünnepei között különböző, egymásnak ellentmondónak tűnő versengések, a saját identitás megerősítésének a ritusai zajlanak, addig a mikroszinten, a helyi társadalom mikroszintjein, a mindennapi emberek, az ünneplők között ezeket a különbségkonstrukciókat, ideiglenesen felfüggesztő stratégiákat vehetünk észre. Ezekkel gyakorlatilag egy olyan példát szerettem volna bemutatni, azokra a helyzetekre szerettem volna példát mutatni, amelyek bizonyos perspektívából, távlati perspektívából ellentmondásosnak tűnnek, konfliktusosnak tűnnek, vagy aként kerülnek ábrázolásra, de ha közelebb lépünk és megnézzük a helyi embereknek a cselekedeteit, gondolatait, véleményeit, akkor gyakorlatilag a konfliktusmenedzsment, a békés együttélés és a tolerancia üzeneteivel találkozunk. Nagyon szépen köszönöm a figyelmet!